Petőfi bosszúért kiállt. Alexander Guidoni verse. Gyalázat sziszegik az utcán. Ezt nem bírod ki, suttogod. Mindenki tudja, hogy megölték. Megölték őt a gonoszok. Kétszer gyilkoltuk meg Petőfit mi. Kétszer gyilkos oroszok. Először ott áll Segesvárnál, és ott eszébe jegyezett. Amíg Miklós cár tűzérsége szaggatta fel a telepet. Aztán egy ulán szuronyával átdöfte, és ő elesett. Nyomorult folyadék az élet, egy apró lyukon átszalad. De láng a szellem, amely éget, és nem huntja a parázs alatt. A 19. század után eljött a 20. Az elnyomás még gyilkosabb lett, és Petőfi nem nyughatik. Nem nyughatik, mert a szabadság szomja égető, sörög, és most újra ott áll népe élén, és a magyar költők között. Másodszor is meggyilkoltátok. Rommá lőttétek otthonát, ti túlerőben dicsőséges, s nők ellen vitéz katonák. Szovjet katonák, három kellett egy magyarra belőletek, és kisfiúkra háztetőkön tankok mélyéből lőttetek. Nagy Imrét orvul elfogtátok. Szószegés minden szavatok, amit Dudásnak, Maléternek, meg a többinek adtatok. Kétszer öltétek meg Petőfit. Pöffeszkedhettek, győztesek. Az orosz néptánc szétszakítja hálót, amit szőttetek. És számon kéri majd Petőfi mindkét halálát tőletek.